Hey Trackies, welcome back to another video here on TXT Track Time. Trackies, please remember to like the video and also subscribe to the channel. So Shelly-Ann Fraser-Pryce just ran at the meet in Madrid in Spain and she won in a time of 10.83 seconds. Best two was second in 11.10 seconds and Shashali Forbes was third in 11.11 seconds. Now I'm just going to take a pause and let you watch the race and then we can get back to it. Futásra, ő a 8-as pályán fut. Eddig tényleg az időjárás az tökéletes volt, ez meg is maradt, a szél pedig az utóbbi pár 100 méter vagy 110 gátas futásnál jóformán szélcsend, kicsi hátszél. Úgyhogy ez kiváló lehetőség mindenkinek, és talán Shelly-Ann Fraser-Pryce-nak is, hogy megjavítsa az idei legjobbját, ami 10.82. Könnyen lehet, hogy a honfitársnője, Shelley Forbes azért megfuttatja majd ő a hatosonban. A 4-es pályát érdemes nézni, ott a világbajnoki címvédő jelen pillanatban vezet, és hát elég jónak tűnik ez a mozgás, nem lesz itt senki, aki majd megszorongatja. Az időt kell nézni, ez jó futásnak tűnik, 10.83. Alright, so Trackies, there you have it. That was the race. It was pretty much a similar execution to what we saw in Luzerne. So Shelly is definitely keeping us in the dark, and we'll pretty much have to wait until the World Championships to know what she really has. Anyway, sound off in the comment section below and let me know your thoughts. Like the video and subscribe. I'll catch you in a next one.